Sziasztok! Nem is olyan régen éppen arról beszéltem nektek az SMSL H100-as fejhallgató erősítő és a HiFi Edition X-es fejhallgató kapcsán, hogy teljesen együtt tudnék élni azzal a hangzással, amire az a páros képes, akár hosszabb távon is, csak aztán majd nem szabad ennél jobbat kipróbálnom, mert akkor biztosan beszippant az örvény, és akkor erre is egy csomó pénzt lehet költeni. Hát úgy tűnik, hogy nem kellett sokat várnom arra, hogy ez egy akut problémává váljon, mert a mai epizódban bemutatásra kerülő Focal Clear fejhallgató miatt most aztán tényleg nagyon rezeg a léc. Ha van valami, ami még mindig visszatart a vásárlás gomb megnyomásától, az talán a füles ára, és az a tény, hogy azért találtam benne olyan részleteket, amire nagy duzzogva rá tudom mondani, hogy na ez lehetne azért egy kicsit jobb is. Szóval talán egyelőre megmenekültem, de azért, ha esetleg a Focal fel szeretne egy ilyet ajánlani, mondjuk úgy, hogy tartós tesztre, akkor nem fogom elküldeni őket a fenébe. A főcím után tehát a Focal Clear fejhallgatóról és a hozzá kapcsolódó élményeimről lesz szó. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. A Focal Clear egy fül köré fekvő, nyitott kivitelű fejhallgató. A fejes a Focal saját szabadalmával a 40 mm-es merevfalú, M-alakú, alumínium-magnézium hangszórókkal van építve. Az eredeti fülpárnák 20 mm vastagságúak és memóriaszivacsal vannak bélelve, amelyeket bőr és perforált mikroszálas anyaggal fedtek be. Azért mondom, hogy az eredeti fülpárnák, mert én a fejest custom fejpárnákkal kaptam, valamint egyedileg gyártott szimmetrikus kábelezéssel, tehát mondjuk úgy, hogy nem a gyári állapotot hallgattam, de azért talán ezek a módosítások nem eredményeznek a gyárihoz képest egy teljesen más fejhallgatót, szóval a hangját illető későbbi megállapításaim érvényesek lehetnek egy teljesen gyári fülesre is. Na de térjünk vissza a technikai részletekhez. Mindkét hangszórón egy-egy szabvány 3,5 mm-es jack ajzatot találhatunk, tehát a fejest egyrészt szimmetrikus módon is meg lehet hajtani, mindenféle átkábelezés nélkül, másrészt viszonylag egyszerű az igényeinknek megfelelő kábeleket beszerezni hozzá, amennyiben a gyári 3 méteres 4 pólusú XLR, vagy az ugyancsak 3 méteres 6,3 mm-es jack dugóban végződő nem lenne megfelelő a számunkra. Egyébként ezek mellett még a gyári csomag része egy 1,2 méter hosszú 3,5 mm-es jack kábel is. Mivel a H100-as fejhallgató erősítőn 4,4 mm-es szimmetrikus kimenet található, ezért én az épített kábelt használtam a teszt során. A fejeshez kapunk még egy igényesen kivitelezett hordtáskát is, amelyben a fejhallgató mellett szépen elférnek a kábeleink is. A Focal Clear 55 ohmos impedanciával rendelkezik, amely abszolút alkalmassá teszi akár mobiltelefonról való zenehallgatásra is. Például az Apple 3,5 mm-es Lightning átalakítója kellő hangerőt ki tudott belőle tekerni, amely a driverek 104 decibeles érzékenységének is köszönhető. A fejes súlya 450 g, tehát behely könnyűnek semmiképpen sem mondható, és egyébként a gazdája is panaszkodott arra, hogy neki ez a súly hosszú távon kényelmetlené teszi a viselését, de én semmi ilyesmit nem tapasztaltam. A pánt is kellő erővel szorította a fejhallgatót a fejemre, és az hosszú távon sem vált fárasztóvá, pedig úgy gondolom, hogy az átlagnál nagyobb kerülete van a búrámnak, valamint a szemüvegeseknél az, hogy egy fejes mennyire nyomja a szemüveg szárát, az mindig egy kritikus probléma. A meghallgatáshoz az SMSL H100-as fejhallgató erősítőt, valamint a VMV D2 DAC-ot használtam, amelyről hamarosan egy külön videót is készítek. Most persze kérdezhetnétek, hogy egy $1500 fejhallgató és egy $1700 DAC közé miért csak egy
$150 fejhallgató erősítőt kötöttem, és bevallom, ez egy darabig nekem is okozott némi dilemmát. Tény, hogy ebből a rendszerből valószínűleg nem tud a HO100-as mindent kifacsarni, de szerintem azért olyan 90-95%-ban meg tudja mutatni a valóságot. A másik érvem pedig az, hogy a HO100-as egy szuper neutrális fejhallgató erősítő, tehát arra nagyon is képes, hogy ne csináljon semmit a VMV D2 vagy a Focal Clear hangjával, és nekem igazából pont erre volt szükségem. Aki meg ezt komolyan gondolja, mármint ezt a fejhallgatózást, és azt a maradék néhány százalék hangminőséget még ki akarja tekerni a rendszerből, az úgysem fog egy $150 fejhallgató erősítővel bohóckodni. Ellenben nekem ahhoz, hogy véleményem legyen erről a konkrét fejesről, erre nem feltétlenül van most szükségem. Egyébként a másik oka annak, hogy elvetettem, hogy keresek egy másik fejhallgató erősítőt ehhez a sethez, az volt, hogy amikor először összeraktam így ezt a rendszert, tehát a VMV D2-t, az SMS LHO100-ast és a Focal Cleart, és elkezdtem hallgatni, hát basszus, rockzenész szakzsargonnal kifejezve, azonnal lefostam a bokám attól, ahogy megszólalt. Olyan kvantumugrás volt ez a HiFiMan Edition XS-hez képest, amiről soha nem hittem volna, hogy lehetséges. A füles közép és magas tartománya szuper részletes, és olyan közvetlen és intim atmoszférát képes teremteni a zene köré, amelyre például a hangfalas rendszerem jelenleg nemigen képes. A mély tartománya viszont ennek pont az ellenkezője. Nagyon finom, meleg hangzása van, amelynek a hangolásánál a francia mérnökök nem feltétlenül a precizitásra törekedtek, hanem a maximális játékosságra és élvezhetőségre. Ez a meleg tónus gondolom annak is köszönhető, hogy az alsó frekvencia tartományokban nagyon enyhén, barátságosan, de hallhatóan torzítanak a hangszórók, de ez az a fajta torzítás, amire nagyon rá lehet csúszni, hasonlóan, mint a csöves erősítőknél. Ebből a finom, meleg hangzásból következik az, hogy folyamatosan nagy hangerőn hallgatva ez a füles fárasztóvá válhat, hiszen ilyenkor ez a torzítás az alsó hangtartományokban sokkal dominánsabban jelentkezik, de ez a kitétel csak az olyan nagy hangerőre vonatkozik, amit hosszú ideig senkinek sem javasolnék. Normál hangerőnél csak ez a krémes, meleg alsó tartomány marad, és az egy elektronmikroszkóp felbontásával rendelkező közép és magas tartomány. A térábrázolása és a hangszerek elhelyezése parádés, és olyan részleteket is megmutat a zenéből ez a fejes, amire eddig egyik nálam járt rendszer sem volt képes, ellenben ami nagyon furcsa volt a számomra, hogy a fejhallgató alapvetően nem a képzeletbeli nézőtérre helyez bennünket, hanem a színpadra tesz le bennünket közvetlenül a zenészek elé. Ilyen szempontból tehát ez a fejes sem veszi fel a versenyt egy hangfalas rendszerrel, valamint az is tény, hogy azért a zenehallgatásnak az is a része, hogy a testünket is elérik a hanghullámok, amire természetesen ez a fejes sem képes. Amikor először ismerkedtem a Focal Clear-rel, akkor az irodámban található DF Robot DAC-ot egy HDMI kábellel kötöttem össze a VMV D2-essel, annak az i4-zetes bemenetét használva. Az énekes furcsa módon a két fülem között a fejemben énekelt ebben a konfigurációban. Ellenben amikor a DF Robot DAC-ját kihagytam a képből, és egy USB kábellel csatlakoztattam a VMV D2-est a streameremhez, akkor már az énekes is hátrébb lépett, és ezúttal az arcom előtt énekelt, és nem a fejemben. Ugye a különbség annyi, hogy az i4-zet S-en keresztül a DF Robot órája időzíti a digitális biteket, amíg aszinkron USB kapcsolaton keresztül a VMV D2-esbe épített ultraprecíz oszcillátorok teszik ugyanezt. Egyébként ez volt az a pillanat, amikor rájöttem, hogy nem feltétlenül van nekem szükségem ehhez a teszthez, az SMS LHO100-asnál komolyabb erősítőre, hiszen tökéletesen megmutatta azt a minőségbeli különbséget, amely a két DAC órája között van.
Ezek után már csak egy dologra voltam kíváncsi, hogy szól rajta az a nóta, ami eddig minden általam hallgatott rendszeren kifogott, mert hát alapvetően egy nagyon béna keveréssel elkészített felvétel. Na igen, a Pantera Walk című daláról van szó, amely olyan lelketlen szokorrádió minőségűre van masterelve, hogy bár imádom ezt a számot, de emiatt nagyon ritkán hallgatom meg. A Focal Clear csodákat művelt ezzel a nótával, és Dimebag Darrell gitáros Randall gitárcucca végre nem valami vérszegény kulcstartónak tűnik a felvételen, hanem valami olyasminek, amely képes a nadrágodat meglobogtatni a színpadon, amikor terpeszállásban beledőlsz a bólogatós riffbe. A rock és a metal felvételek hihetetlenül élvezetesen szólnak ezzel a fülessel, szépen hallani a Marshall erősítő klasszikus hangját, vagy a PV 5150-esek reszelős, tökös rotyogását, és ezt elképesztően jól lemodellezi ez a füles. Természetesen, aki elektronikus zenét szeretne hallgatni, annak sem lesz hiányérzete, de ez a fejes minden melegség ellenére azért nem a túltolt basszust kedvelőknek készült. Aki jazzt vagy komoly zenét szeretne hallgatni vele, annak talán zavaró lehet az a tény, hogy alul ez a füles egy kicsit kiszínezi a dolgokat, de én ezt a dolgot ezeknél az igényesebb felvételeknél is 3 másodperc alatt el tudtam engedni, és szerintem Miles Davisnek semmi problémája nem lenne azzal, ha a Kind of Blue a Focal Clear interpretációjában szólalna meg. Kinek ajánlanám ezt a fülest? Azt gondolom, hogy ez a fejhallgató az olyan audiofilek választása, akik nem ragaszkodnak görcsösen az általuk vélelmezett valósághoz, és a hosszú és élvezetes zenehallgatást legalább annyira fontosnak tartják, mint a felvétel precíz, de sokszor emiatt lelketlen prezentálását. A Focal Clear olyanoknak szól, akik elvárják, hogy minden egyes részletet, neszt és pisszenést ki lehessen hallani a zenéből, de nem szeretnének mindent ennek az analitikusságnak alárendelni, és hajlandóak ezért bizonyos kompromisszumokat kötni. Ellenben az, aki a karosszékében szeretné kisújjal tartva és konyakot forgatva a poharában elemezgetni a zenét, annak ez a fejes nem való, hiszen hallhatóan nem ez volt a célja a tervezőknek. Mindenki más a felvételek minden egyes percét élvezni fogja vele, szinte zsánertől függetlenül. Engem azért nem a Focal Clear fog leszoktatni a hangfalakkal való zenehallgatásról, de most először érzem azt, hogy ez nagyon kéne. Mondhatjuk úgy is, hogy egy kicsit megtértem. Ha van kérdésetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor tegyétek fel a videó alatt, vagy a Discord szerveremen. Amennyiben tetszett ez a videó, akkor ne felejtsétek el lájkolni, ha pedig még nem tettétek meg, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornámra, és amennyiben megtehetitek, támogassátok azt a Patreonon, Paypalon vagy Buy Me a Coffee-n keresztül. Köszönöm szépen a figyelmeteket!